Sziasztok! Ebben a videóban egy PPS XM26-os gázos sotit fogok használni, mégpedig ebből azt a fajtát, amelyhez a 3 BB kapacitású Tanaka és PPS selleket fogom használni. A teszt során 3 különböző célpontra fogok lőni, gyakorlatilag guggoló pozícióból a középsőre nagyjából a célpontokkal azonos magasságból igyekszem ezt a lőtesztet elvégezni. A 3 célpont nem teljesen egyforma, viszont az közös bennük, hogy mindegyik a másik mellett, pontosabban a másiktól, szomszédostól 80 centi távolságra van. Méretük alapvetően 50x35 körüli, de a középső egy viszonylag nagyobb, 52x40, a jobb oldali az egy kicsit magasabb, 55x35-ös, és a legkisebb, a bal oldali, ő pedig egy 45x30-as méretű. A teszt során különböző távolságokból fogom ezeket a selleket különböző súlyú, de lövésenként egyforma súlyú BB-kkel meglőni, és ezzel remélhetőleg egy nagyjából megtudjuk azt, hogy milyen lőképpel, milyen távolsággal és milyen használhatósággal rendelkezik az XM26-os. A teszt során véleményem szerint 5 méteren fogom az első tesztet véghez vinni, 12-es, 20-as, 25-ös és 30-as BB-kkel. Majd a teszt sikeressége után ugyanezt megcsinálom 10-15 méteren, és ha esetleg úgy alakul, akkor 20 méteren, de nem hiszem, hogy azon a távolságon már lesz lényegében találat, de ezt meg fogjuk majd látni a teszt során. Tartsatok velem! Sziasztok! Itt állunk az 5 méteres jelölésnél, és innen fogom meglőni az első 12-es BB-vel meglőtt sorozatot. Green gázzal, egy viszonylag kellemes tavaszias időben, nagyon enyhe széllel, remélhetőleg látszódni is fog, hogyha esetleg lesz valami szelünk. Egy kicsit úgy állítom, hogy a mellette lévő kis bokorka látszódjék, és akkor látjátok a szelet is. És akkor az első körbe 12-vel, majd 20-as, 25-ös és 30-as BB-vel végzem el a teszteket. 5 méter, pont 12, green gáz, PPS és Tanaka sellekkel vegyesen. Öt méteren egyértelműen észrevehető, hogy 12-es BB-vel szinte nyílegyenesen lő. Hogyha egy épületbe, egy szobába belépünk, akkor biztosan, hogy aki felé vagy akire ráfordulunk, az egyből meg fogja kapni a találatot. Viszont azt is sikeresen megállapítottuk, hogy a Tanaka selleg gázzal feltöltése nem mindig sikeres. A tesztek során 2 Tanaka sell sikerült elsütnöm, míg a másik 2 esetében nem történt semmi. Most ezt hirtelen megnézzük még egyszer, hogy van-e változás. Ez a 2 bizonyos Tanaka sell gázzal valóban fel lett töltve, viszont egyszerűen nem lehetséges őket elsütni. Folytatom a tesztet, ezúttal a 20-as BB-fel fogok a célokra lőni. Meg kell hagyni, hogy a célzás még erősen szoknom kell, de attól függetlenül szinte minden lövés eltalálta a célt. Azt kell, hogy mondjam, hogy 20-as BB-vel is
5 méteren biztos a találat. A következő tesztet 25-ös BB-vel fogom végrehajtani. Utolsó kettőnél már üres volt a ter, de az egyik se nem durrant el. A tanakasellek még mindig továbbra is szeretnek szívózni. Az az igazság, hogy azt veszem észre, hogy a gázzal való túltöltése nagyon érzékeny. Jó, hát azt hiszem még egy tanakasell kiesett. Nagyszerű, ebbe a tesztbe eddig 4 tanakasellből már ez a harmadik, ami meghibásodik. Továbbra is 5 méteren fogok lőni, ezúttal súlyban egy nagyot fogok ugrani, 25-ről most felugrottam 30-as súlyra, és megnézzük, hogy itt mit fog művelni a replika 5 méteren. Az a videón rendkívül jól látható volt, hogy a PPS sellek esetében is már jelentősen lassabban repültek azok a 30-as BB-k, de a legnagyobb változás és szemmel látható változás az sajnos a Tanaka sellekkel volt látható, ahol szinte éppen csak elpottyant a célpontig. Igaz, hogy eltalálta azt, de egy pörgős, adrenalinnal dús CQB már nem biztos, hogy ezt meg fogják adni találatként. Ellenben a PPS sellek átvitték a kartondobozt, még pontosabban kartonpapír több alkalommal is. Ugrottunk egyet, és ezúttal a 10 méteres vonalról fogom meglőni a célpontokat. Annyi változtatást tettem, hogy a középsőt megfordítottam, mert már számos találatot kapott. Egy picit a szél is nagyobb lett, illetve hozzáteszem, hogy nem mindegyik serre töltöttem rá gáz szempontjából. Akkor elkezdjük az első tesztet, 12-es BB, 10 méterről. Szerintem a 10 méteres teszt is jól ment 12-es BB-vel. Jó eséllyel eltaláltuk az középső célt szinte minden esetben, kivéve abban az esetben, amikor véletlenül elsült az egyik sell, illetve az egyik lövésnél a szél pont elindult jobb irányba, és el is vitte a BB-ket. Így gyakorlatilag, ahogy én láttam, a jobb oldali célpontot egyszer eltaláltuk, és a többi másik két BB pedig elment a két célpont között. Hozzá kell tegyem, hogy itt ezen a távon 10 méteren már jó eséllyel eltalálhatunk akár két célpontot is, de nagyon szerencsém múlik. Ismét 10 méteren, de ezúttal a 20-as BB-ben. A teszt során az egyértelműen kiderült, hogy a Tanaka sellek továbbra is jelentősen gyengébbek a PPS-től. Ebben az esetben a 25-ös BB éppen csak elszállt a célpontig, ami meglehetősen kiábrándító, és jól mutatja azt is, hogy ez a shotgun egyértelműen jobban működik a saját PPS gyártmányú selljeivel. Folytatva a 10 méteres tesztet 25-ös BB-vel nézem meg, hogy mit fog produkálni.
Hát meglepő, hogy nagyjából ugyanoda céloztam, és mégis a Tanaka Shell már el se lőtt odáig, mint kellett volna. Valószínűleg tartom, hogy tényleg az lesz a probléma, hogy a mérések során a PPS shellek nagyon-nagyon picivel hosszabbak voltak, mint a Tanaka, és azt gondolom, hogy várhatóan a Tanaka shellek nem illeszkednek föl a hopapecsékhez, vagy a hopaphoz, pontosabban a belső csőhöz megfelelően. Súlyban ismét a szokásos nagyugrást csinálom meg, tehát 25-ösről 30-asra ugrok föl, és megnézzük azzal, mit produkál a replika. Hopp, közben volt egy akadályom. Az utolsó PPS-sel is már jóval alálőtt, lehetséges, hogy a kevesebb gázmennyiség okozta ezt, de azt egyértelműen láttam, hogy a Tanaka, mint előzőleg is, szinte el se érte a célpontot lőtávügyében. Távolságban ismét ugrottunk egyet, és ezúttal most a 15 méteren állunk, és innen próbáljuk ugyanezt a tesztet megismételni. Mivel a célpont már kicsit messze van, egy kicsit rá fogok zoomolni, de igyekszem ezt úgy tenni, hogy azért lássátok még azt, hogy maga a soti éppen mit és hogyan lő. Továbbá egy kis szintezést fogok még végezni. Akkor 15 méteren 12-es BV-vel megpróbáljuk. Itt már azért szerintem a találat nehezebb lesz. Az jól látható volt, hogy a 12-es már nagyon-nagyon össze-vissza repült 15 méteren, de azért mindig elrepült a célpontig, vagy fölé, vagy közé, vagy mellé, de jó esélyünk van ahhoz, hogy eltaláljuk a célpontot, de már kis szerencse is kellhet. Most nézzük meg 15 méteren 20-as BB-vel mit produkál. – 15 méter 25-ös BB. Hát a Tanakat se még továbbra is vicces elő. 15 méter 30-as BB. Jön a szerintem nagyobb kihívásnak számító 20 méteres teszt. Pont 12, 20 méter. Méter, pont 20-as BB. Az első társsorozatban volt a Tanaka Shell. 20 méter, pont 25-ös BB.
Jön a következő teszt, 20 méteren 30-as BB-vel. Hát 30-as BB-vel már nem repül el a célig, de ha elkezdenem hívelni, akkor biztos, hogy eltalálnám a célt.